Nemzeti színekbe öltözött a szekszárdi Béla tér. Lobogó zászlók a kézben és kokárdák a merre tűzve hirdették a szabadságharc eszmeiségét. Föl a szabadság nevében Pestnek elszánt ifjai, s lelkesülés szendőjében rohantunk hódítani. Az ünneplőknek a szekszárdi DNS Valéria általános iskola tanulói elevenítették fel a 48-as szabadságharc eseményeit. Forradalmi hangulatú versek, dalok csendültek fel, majd a Bartina Néptánc Egyesület tagjai táncoltak. Kezd megbomlani az az erkölcsi és szellemi erő, amely nemzetté szervez bennünket. Kezd megbomlani az a lelki kapcsolat, amely egy ország lakóit néppé, közösségé, élő egységbe fűzi. A műsort követően Horváth István szólt az ünneplőkhöz. A polgármester kiemelte, 162 évvel ezelőtt az embereknek elegük lett abból, hogy nem élhetnek szabadon saját hazájukban, és fellázadtak az elnyomó hatalom ellen. A sors most ismétli önmagát, folytatta.